filmet forgatunk, ez a Valamilyen című filmnek a folytatása lesz. Amiben én magam számára is elég meglepő átváltozáson mentem keresztül, és hát az emberek gondolom, ha látták az első részt, lehet, hogy kicsit meglepődnek ezen, hát ezzel én is így voltam. Nem most akarnék erről igazából komolyabban beszélni, mert tulajdonképpen nem akarom lerülni itt a tóit, hogy ez miért van így, de itt most leforgattunk egy táncbetétet ebből a filmből, amiben magam számára is meglepő módon én is szerepet kaptam. A szakmai kötelesség, egy munkaköri kötelesség nekem, hogy feltöltöttem legyek a próbán, az előadáson, a forgatáson. Tehát inkább a levezetésre vannak gondok. A levezetés az nálam elsősorban a futás, és furcsa, hogy ez persze nyilván az, hogy mondjuk futok egy 40 percet, 1 órát, akkor az már fizikailag is jelent valamit, de hogy lelkileg annyira ki tud tisztulni az agyam. És aztán nagyon sokat vagyok ilyenből a gyerekkel, az szintén nagyon jó. De például most, hogy benne vagyok ebben a filmben, érzem azt, hogy ami furcsa módon színházban nem fordul elő vele, mert az valahogy sokkal rendszeresebben van egy próba, szünet, előadás. Akkor mindig tudom azt, hogy van egy 3 óra délután, amikor csak a gyereké vagyok. És hiába próbálok egy új darabot, azért azt le tudom valahogy állítani. A film az valahogy olyan, a rendszertelenség, amiért egyszer hajnalban forgatunk, egyszer éjszaka, valahogy jobban bennem marad, és akkor úgy én is érzem azt, hogy olyan nem tudok ott lenni, vagy legalábbis most még nem tartok ott a személyiségfejlődésnek ezen a szintjén, hogy ilyen gyorsan tudjak váltani, és most akkor kizárólagosan anyuka legyek, mert akkor valahogy a filmszerep az jobban belemegy az agyamban, nem tudom miért. Ez tényleg, ezen mostanában gondolkodtam pont ezen a forgatáson, hogy ez miért van, nem tudok most olyan könnyen kapcsolni, mint amikor egy színdarabot próbálok.